Kihajtogatott mozdulat lett a címe a kiállításnak, ami itt most bemutatásra kerül a Deák Erika galériában. Ez az első kiállítás, amit itt a Erikánál csinálhatok, és festmények és két szobor az, ami megjelenik a térben. Ennek a munkának az a címe, hogy január 1-je reggel. Ezt elsőjén feszítettem fel ezt a vásznat, aznap készült a rajz hozzá, és utána egy fotó alapján készült, annak ellenére, hogy egy absztrakt munkát látunk, de egy kettős portré az, aminek a színeit átemeltem az absztrakt kép elkészítéséhez. És tulajdonképpen amit látunk az az, hogy a különböző felületek, faktúrák, ahogyan megjelennek, azok próbálják két dimenzióban elmesélni egy adott pillanatnak a hangulatát. A legtöbb kép egy-egy történetet mutat, megjelennek rajta emberek, szimbolikusan az organikus formákkal megjelenítve, és mindig, majdnem minden képen van egy geometrikus elem, ami mint egy ilyen vászszerkezet tartja ezt az organikus kettőst. Ezen kívül nyáron voltam Kecskeméten egy acélszobrászati művésztelepen, és ott készültek először térben munkáim. Ott hangzott el először az, hogy tulajdonképpen a rajzémat kihajtogatom térbe, és így lehet látni őket három dimenzióban, úgy, hogy körbe lehet járni a rajzot. És ezt a két szobrot, ami itt most látható a galériában, ezeket kifejezetten ide készítettem, és most próbáltam ki először azt, hogy milyen, hogyha színezve van az anyag, tehát ez egy festett acélfelület, és ugyanúgy, ahogyan a képeken két organikus forma találkozása az, amit megmutatok, és ezeknek a pozitív elemeknek az alulra helyezése az, ami tartja ezt az egészet. Tehát tulajdonképpen ami a rajzból kieső forma, az az, amivel játszom, amikor ott vagyunk, és készül a szobor, hogy hogyan lehet arra ráhelyezni úgy, hogy egy ilyen izgalmas kompozíció legyen belőle. Bár a megnyitó olyan értelemben elmaradt, hogy nem tudtuk személyesen fogadni a látogatókat, a barátaimat, a kollégákat, de szeretnék megmutatni nektek virtuálisan is, az interneten a teret, és aztán alkalom van arra, hogy elgyertek és megnézzétek személyesen is, kis létszámban természetesen, de nagyon örülnék, ha megnéznétek a festményeket és a szobrokat is személyesen, amikor módotok van rá.